Sziasztok! Ebben a videóban egy élménybeszámoló lesz arról, hogy mi mindent tettünk Japánban, úgyhogy ha érdekel, akkor tartsatok velem! Aki látta a community postot és követ esetleg Instán, láthatta, hogy márciusban Japánban voltunk. Ebben a videóban kifejezetten az ételekről szeretnék nektek egy kis beszámolót tartani. Tudom, hogy ez a csatorna a főzésről szól, de mégis ételekről lenne szó, és ez egy kicsit ugye bemutatná nektek is azt, hogy mi miért szeretjük, vagy hogy én is ugye miért szeretem az ázsiai ételeket, főleg a japán ételeket, úgyhogy kezdjünk is bele. Kezdjük a sushival, illetve a nyers hallal, és azért is ezzel kezdjük, hogy bebizonyítsam, hogy nem csak ilyet lehet enni Japánban, ugye sokan csak erről ismerik Japánt. Nekünk az egyik legnagyobb élmény, amikor ezt a sushit fogyasztottuk, az konkrétan egy baseball meccsen volt, ahol amellett, hogy ugye nézed a meccset, rengetegféle ételt tudsz fogyasztani, köztük ezt is, és amit mi választottunk, az tonhalas sushi volt. Tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy szerintem éttermi szintű volt, nagyon jól esett, az biztos, hogy egy plusz élményt adott hozzá, hisz ugye az ember nem számított rá, hogy még ilyet is fog tudni enni egy ilyen helyen. De amit még kiemelnék, ami nagyon finom volt, az amikor akvárium után beültünk egy ilyen nagyon autentikus kis helyre, ahol rizságyon ettünk tonhalat. Mindenkinek ajánlom, hogyha kimegy Japánba, akkor igenis egyen friss, nyers halat, vagy próbálja ki a sushit, mert azért itthon nem ugyanazt a minőséget kapod meg. Vannak jó helyek, ahol ilyet lehet enni, például mi a sushi szejt, azt nagyon szeretjük. Ez egy olyan dolog, amit semmiképpen nem szabad kihagyni, hogyha kint vagy. Okonomiyaki. Az okonomiyakit már láthattátok az egyik heti vlogos videómban, de persze nem hagyhattuk ki, hogy kint is megkóstoljuk. Hiroshimában jártunk, ahol ez az egyik különlegesség, és konkrétan egy olyan helyen voltunk, ahol pultnál ültél, és előtted készítették. Ezen a helyen kb. Talán 10 elfértünk. Borzasztó meleg volt, hisz ugye előtted van az a forró lap, amin ugye csinálják. Fantasztikus élmény amúgy ezt végignézni, ezt a folyamatot, ahogy 6 is akár egyszerre készít a szakács, és utána ezt ott enni, inni mellette valami finomat, tehát tényleg nagyon, nagyon különleges étel, ahogy a videómban is mondtam, ez inkább ilyen, hát ilyen palacsinta tészta alap van benne, de van benne káposzta, hagyma, bacon, illetve a hiroshimai típus, azban tészta is van. Úgyhogy ez így összekerül, illetve tojás is kerül rá, de ez is megint olyan, hogy úgy készítik el, ahogy te, nem azt mondom, hogy ahogy te szeretnéd, de nagyon sokféle típus van. Úgyhogy ez egy fantasztikus élmény volt, mert szerintem a utazásaink során most ültünk először egy ilyen helyen, ahol konkrétan előttünk csinálják, úgyhogy ez egy nagyon pozitív élmény volt. Curry. És nem az indiai curryről van szó, hanem a japánoknak van a saját különleges ízesítésük, illetve elkészítési formájuk. Ezt talán többen ismerhetitek már, hisz ugye itthon is lehet venni egy ilyen curry pasztát a Golden Curry-től. Talán itthon egy ilyen 2-3 féle erősségű szintet lehet venni, de ugye Japánban több száz-féle ízesítés van. Mi egy étteremláncba szoktunk járni, a Coco Currybe, és most is 2-szer elmentünk enni curryt, mert tényleg tehát nagyon finom, ez egy olyan komfortkaja, hogy ugye azoknak, akik amúgy nem tudnak pácikával enni, ez talán az ilyen go-to kajáldája, hisz ugye kanállal tudod enni az ételt, különbözőféle feltételt tudsz kérni rá, az erősséget meg tudod választani, mármint hogy a csípősségének az erősségét ugye ki tudod választani, hogy mennyi rizssel szeretnéd, tehát tényleg többféleképpen tudod kombinálni, úgyhogy ez egy, aki szereti amúgy az indiait, annak a Coco Curryt is tudom ajánlani, mert tényleg egy kicsit másfajta ízvilágot képvisel. Takoyaki. Azt kell, hogy mondjam, hogy a takoyaki mostanra már az egyik kedvenc japán ételem. Ezt úgy lehet elképzelni, illetve hát bevágom hozzá a videót is, hogy ezek ilyen kis labda golyócskák,
amik palacsinta tészta-szerű alapból készülnek, természetesen másképp van ízesítve, csak hogy nagyjából el tudjátok képzelni, és általában ugye egy ilyen szettben 6 darab, 7 darab kis labdácskát kapsz, ami a különlegesség, hogy van benne polip. Lehet, hogy ez sokakat elijeszt, de tényleg nagyon jó pofa kombináció, és ugye ami kerül még a tetejére az majonéz, illetve takoyaki szósz, illetve a tetejére ilyen alga alapú fűszer kerül, plusz szárított és apróra vágott hal. Ez van is itthon nekünk. Még az Okonomia kis videómban is találkozhattatok vele, de ők ezt a takoyakira is rárakják. Ugye amitől olyan érdekes és vicces ez az egész, hogyha ugye nagyon meleg az étel, akkor ezek olyanok, mint hogyha mozognának, mint hogyha élnének, természetesen nem. És ez az ízkombináció számomra az egyik legjobb étel lett ezáltal. Úgyhogy én csak ajánlani tudom, hogy ilyesmit próbáljatok ki, hogyha meritek, és bátrak vagytok, hogy valami különlegeset is egyetek. Onigiri. Már tradíció, hogy az első dolog, amikor megérkezünk és leszálltunk a repülőről, várjuk a vonatot, ami elvisz a szállásra, hogy egy kis boltban veszünk onigirit. Az onigiri az egy rizslabda, amiben van egy töltelék, illetve kívülről norilappal van borítva. A töltelékek azok számtalan félék lehetnek, például majonézes tonhal, lazac, alga, de akár bármilyenféle hús, tehát tényleg különböző félék vannak. Ami miatt mi ezt nagyon szeretjük, hogy ez az algalap, ami kívülről van rajta, ez úgy van csomagolva, hogy el van választva a rizstől, tehát amikor kibontod, akkor kerül igazán kontaktusba a rizssel, tehát friss marad még a nori, és ropogós, amikor ráharapsz. Ez egy nagyon jó pofa kis snack, tehát tényleg egy hatalmas találmány. Mi rengeteget ettünk ilyet, mert vettünk reggel, hogy legyen nálunk útközben, és amikor egy kicsit kezdtél megéhezni, de még nincsen ebédidő, akkor bekaptál egy ilyen kis rizslabdát. Tényleg nagyon szeretjük, mert ez a nori, ami kívülről van rajta, ennek van egy különleges kis fűszerezése, és ezáltal tényleg ad egy plusz ízt ehhez az egész ételhez. Úgyhogy, ha bementek egy ilyen boltba, akkor mindenképpen kóstoljátok meg, vagy készítsétek el otthon magatoknak, mert erre is van lehetőség. Mielőtt folytatjuk, szeretném kiemelni, hogy a legtöbb étel, amiről itt beszélek, elkészíthető otthon is. Az ázsiai boltokban már tényleg minden hozzávalót meg tudtok venni, ami szükséges ahhoz, hogy elkészítsétek ezeket az ételeket. Amint láthatjátok, az én videóim a legjobb példa erre, úgyhogy hajrá, és próbáljátok ki ti is. Karaage, vagyis sült csirke. És most mondhatjátok azt, hogy jaj Kata, hát a sült csirkét itthon is lehet enni. Igen, de a japánok még ezt is másképp csinálják. Itt ugye a legnagyobb különbség abban van, hogy hogyan van fűszerezve ugye a hús, illetve hogy hogyan van kisütve. Általában ők ezt ilyen kisebb falatkákra vágják fel a csirkecombot, és van, ahol még ilyen pálcikára van feltűző, hogy könnyebb és kényelmesebb legyen enni. Mint például ugye egy baseball meccsen is volt lehetőségünk enni, de a curryvel is tökéletes párosítás, úgyhogy ajánlom, hogy akárha egy ilyen kis boltba bementek, hogy ott a sült részlegen válasszátok ezt és kóstoljátok meg. Matcha, vagyis zöld tea, illetve annak egy különlegesebb változata. Itt most ugye azt szeretném kiemelni, hogy a japánok mennyi mindent ízesítenek zöld teával, illetve macsával. Általában ugye az édességek, illetve az édesebb ízvilágba kombinálják bele, mint például ugye sütemény, fagylalt, csokoládé. Ezekből mi is vettünk jó párat. Itt van néhány példa, hogy hányféle csokoládét lehet venni, és most én mutatok nektek 3, de természetesen több százféle csokoládé kombináció van. Ami miatt mi nagyon szeretjük, az az, hogy a csokinak, az édességnek ad egyfajta keserű ízt. Mi nagyon szeretjük a teát készíteni is és inni, úgyhogy ez az ízkombináció szerintem egy tök jó harmónia igazából. Úgyhogy ha a teát nem is szereted annyira inni, én adnék egy esélyt az édességeknek vagy a csokinak, mert egy különleges ízvilágot tudsz megkóstolni. Ankó,
Vagyis édes babpaszta. Ismét ezzel is azt bizonyítom, hogy a japánok valami furcsaságból isteni dolgot készítenek, méghozzá édességet. Itt arra szeretném a hangsúlyt kifektetni, hogy mennyi mindenféle ételbe teszik ezt általában bele. Ugye a mochi az egyik ilyen étel, amit mi nagyon szeretünk, azzal töltik meg, illetve a dorayaki, ami ez a igazából palacsinta, amit ugye megtöltenek ezzel a pasztával. Ezeket is mind készen lehet venni a boltban. Mi a dorayakit nagyon szeretjük, hisz az is egy olyan jó kis snack volt így útközben mindig, ha megéhezett az ember, hogy valami apróságot bekapjon, és mégis valami különlegeset. Ami nagyon jó, hogy ezt a pasztát, ezt itthon is meg tudod venni. Az ázsiai boltokban mindenhol van már. Próbáljátok ki mindenképpen. Ramen. Vagyis a leves kultúra, amit Japán képvisel, rengetegféle ízesítés létezik, régiója válogatja, hogy hogyan készítik el, hogy milyen alaplével van, milyen tészta van benne, milyen feltétekkel tudod megenni. Ami a legjobb ebben az ételben, hogy egy ilyen kis, vagy hát nem kis, egy ilyen tányér levessel bőven jól laksz. Tehát náluk ez egy fő fogás, nem eszel előtte se, utána se semmit, mert egyrészt nem is férne beled. Ami a legjobb élmény volt így az utazás során, hogy amikor Oszakában sétáltunk még így az elején, és már nagyon régóta kerestünk egy helyet, hogy hol ebédeljünk, véletlenszerűen csöppentünk egy ilyen rámenes helyre, ahol ugyanúgy pultnál tudtunk ülni, közvetlen közelről tudtuk figyelni, hogy készítik a levest, tehát ez egy fantasztikus élmény, amikor így belelátsz a folyamatba. Nagyon finom volt. Lehet azért is, mert nagyon éhesek voltunk, de maga az ízvilág, amit ez a rámen képviselt, nagyon jó volt. Amit még kiemelnék az az, hogy Fukuokában is van egy különleges rámen, aminek inkább ilyen krémesebb, húsosabb, nem azt mondom, hogy teljesebb, de egy ilyen fehéresebb alapléje van, és ott ez nagyon híres. Sokkal vékonyabb tésztával csinálják, másfajta a feltét, amit feltesznek rá. Tehát nekünk ez a két rámen volt az utazás során, ami tényleg egy mély nyomot hagyott, és az egyik legjobb élmények ehhez kapcsolódnak. Nikuman, vagyis húsos batyú. Ez egy ilyen hagymás, darált húsos, gőzölt, zsemletésztában készült étel, ezt most így megpróbáltam körbeírni. Oszakában van egy bolthálózat, ami kifejezetten erre szakosodott. Akárhányszor elsétáltunk egy ilyen bolt mellett, drága férjemnek mindig venni kellett egy húsos batyút, mert ugye ez nem túl kicsi, nem túl nagy, tehát így pont jó volt akkor, hogyha egy kicsit kezdtél már éhes lenni, de még nem szeretnél beülni egy étterembe. Szaftos belül a hús, nagyon meleg is tud lenni, tehát óvatosan kell lenni, hogyha megkapod, hisz ez így gőzölve van, tehát viszonylag sokáig forró tud lenni, de annál is finomabb, úgyhogy ha ott arra jártok és találkoztok egy ilyennel, akkor mindenképpen kóstoljátok meg. Mochi. A mochi az rizslisztből készült édesség. Aki látta már esetleg az ázsiai snack tesztes videómat, találkozhatott ezzel az édességgel, ezzel is szeretnék arra utalni, hogy itthon is tudtok ilyet venni különbözőféle ízesítéssel. Nekem a kedvencem, ami ankóval van töltve, vagy eperrel. Az a jó ebben az édességben, hogy tényleg nagyon kis puha, kicsit ruganyos, kicsit nyúlik, tehát tényleg annyira más, mint amit nem tudom, itthon megszoktál, mint édesség, úgyhogy az édességek között ez az egyik nagy kedvencem. Menonpan. A neve a sárgadínyére utal, de ízben semmi köze nincsen hozzá, inkább a kinézet miatt kapta ezt a nevet. Amiért én nagyon szeretem, az az, hogy egy kicsit a briósra emlékeztet, mert ez egy ilyen cukros, édes zsemle, vagy hát nem zsemlének mondanám, mert állagban sokkal puhább, de ez az, ami
eszembe jut róla, hogyha most így körbe kéne írni. Tényleg nagyon finom kis puhi nasi, amit mindig veszünk, hogyha valami édesre vágyunk, valami gyorsra. Ezekben a kisboltokban, ahova szoktunk járni, mindenhol lehet kapni. Tehát az esély arra, hogy egy ilyen szembe jöjjön veled, az elég nagy. Természetesen vannak üzletek, ahol ezt frissen is meg lehet kapni, de a bolti is nagyon finom. Yakitori, vagyis sült csirke, de ez a yakitori kifejezés, ez már inkább egy ilyen étkezési kultúra, ahol különböző részeit a csirkének, vagy másfajta ételeket nyásra húznak, és faszénen megsütik. Különbözőképpen ízesítik, ezt tudod kérni úgy, hogy ott vagy egy pultnál, és ott előtted készítik, vagy ugye étteremben kihozzák neked. Ez egy olyan esti élmény tud lenni, hogy emellett, hogy ilyen kis nyársokat eszegetsz, iszogatsz mellette, amitől ugye különleges, hogy általában ehhez nem szoktak semmiféle köretet, és itt most arra gondolok, hogy rizs vagy krumpli enni, hanem ezek ilyen sörkorcsolyáknak is tekinthetőek. Mi is voltunk pár ilyen helyen, ahol ezt meg tudtuk kóstolni, és mellette elfogyasztottunk egy finom italt is. Bentó, vagyis dobozolt főétel. És itt is azt a fajtát szeretném kiemelni, amik az ekibenek, amiket kifejezetten vonatutakra készítenek. Ezek lehetnek húsos ételek, halas ételek, vagy akár vegetáriánus. Nekünk mindig utazás közben ez a fénypont, amikor eljön az idő, hogy végre elővedd és megedd a vonaton ezt az ételt. Mi nagyon szeretjük, mert amellett, hogy valami nagyon finomat eszel, nézheted a gyönyörű tájat, ez teljessé teszi az egész utazást. Oden. Az oden, hogy így körbe tudjam írni, ez egy olyan étel, amit egy nagy lábosban készítenek, egy bizonyos alaplében, különböző zöldségekkel, fiskékkel, ami ez a hal, paszta, vagy tojás van benne, órákig készül, ezáltal ugye minden hozzávaló, ami benne van ebben az alaplében, magába szívja ezt az alaplét, és ezt az ízt, vagy ezt az odent, ezt leginkább ilyen jattályokban szokás enni, fogyasztani. Te magad tudod kiválasztani azt a 3-4 féle dolgot, amit enni szeretnél. Ezt egy ilyen kis tálban adják oda neked, csípős mustárral, és ez ad neki egy ilyen plusz ütősebb ízt, ami nagyon jól passzol sörhöz, vagy bármilyen más alkoholos italhoz. Jattálynak ugye egy külön kultúrája van Fukuokában, és többek között ez a fajta étel szinte mindegyikben megtalálható. Végére is értünk a listának. Remélem tetszett, és hogy találtatok benne olyat, amit esetleg ti is szívesen kipróbálnátok, vagy magatok elkészítenétek, vagy megkóstolnátok egy étteremben. Írjátok meg kommentben, hogy mi az, ami titeket a legjobban megfogott. Addig is, ha tetszett a videó, akkor dobj egy lájkot, és hogyha eddig még nem tetted meg, akkor iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!